Pampero. Tehát a bőrtangába lévő egygolyós motyót fogjuk megkóstolni. Te vedd meg, hogy milyen az üveg. Jó, ne dirigáljon. Ja, mert még az üveg is jól néz ki egyébként. De mi ezt nem tudjuk még, Dani. Ja, mi ezt nem tudjuk, nem néztük meg az előbb. Nem. Bocsásson meg a nézőközönség. Köpködködben hátrányban. Így is van. Milyen szép és gömbölyded. Ezen is itt a pecsét. Nagyszerű Szinte valami. Makers Ez egy már golyó, egyébként. egy golyó, bazd meg. Tök jó. Jó. Jól néz ki. Nagyon jó. Van rajta pecsét. Jó. Már csak az íze legyen jó. Schnitzel kell hozzá? Nem kell hozzá, szerintem. Segítsek? Töltetek? Hát időszerű lenne. Jöjjön el az idő. Parafadugós, műanyag tetővel, de parafadugós. Azt meg kell, hogy állapítsam, mocsok szart tölteni az üvegből, mert Mindenhol folyik. mindenhol Ah. kifolyattam. Tehát, Ez egyébként fontos egy Igen. kicsit, hogy így igen, összefröcskölsz vele igen, mindent. egyrészt, hogy összefröcskölsz Igen, az vele üveg. mindent, másik az, hogy megvesz egy, annyira nem drága rum, de megvesz egy Nem. drága rumot, és annak a felét elrocsolod. Most Na, megvan. szint állapítsátok meg, mert a színe az nagyon durva. Hát ha whisky lenne, akkor nagyon durva lenne. Azért rumnak ez átlagos. És a Whisky. lábak, Elindult és egy elindult és egy Igen, folyik nekem is 3 elindult és le is ért nagyjából. Úgyhogy Igen. gyorsan lement, ez gyorsabb. Ahhoz képest És aztán hogy megindul a sokkal többi. cukrosabb, és ott tapad egy jó darabig. Na? Szagoljuk meg. Így. Hát tipikus romillat. Igen, most Tehát nem tudunk mit mondani, mert igen. Aki Ez tényleg. egy rumot már tehát az a már melaszol, ivott, az, és beleszeg utána egyből már tudja, hogy Az már előző szó. videókban is sokszor mondtuk ezt, hogy tipikus bourbon illat, de tényleg tipikus bourbon illata volt, és ennek is tipikus rum illata van. igen, és nekem az a tipikus rum illata van ennek, ami már majdnem az émeítőbe csapál. Igen, tudod minek volt egy kicsit ilyen a bumbunak? Pont amit említettem. Tényleg? Szerintem annak volt ilyen. Igazad van, lehet. Mert arra mondtam ezt, hogy ezt képzelem el mondjuk a Karib-tenger kalózaiban, amit isznak ott a kalózók. Aha. Ilyen émeítő rumot, ilyen. De teljesen, Ah, igen. nekem ez az émeítő rum az, Igen, ami igen. a Tényleg olyan. sütőrumos behatása van egy picit. Édes, nagyon édes, Igen. és sütőrumos. A melaszosság. Nekem nincs émeljűtő illata, és nagyon ne legyen igazam, de kicsit olyan kommerszum illata van. Nekem. Azt mondom, hogy a sütőrumosság Hát, az meg, hogy nekem is. De, Ilyen nagyon- de úgy rossz illata nincs, hozzá a kis Nincs citrusos, rossz illata. citrusos Ha jeleket, tudja azt, és amit a bumbu, melaszos akkor jó. jegyeket. Igen. Úgyhogy illatra azért nem rossz. Nem rossz, semmi extra. De Az igen, igazság- de semmi extra, igen. Az igazság igen. különben, hogy kurva sokat eladunk belőle. Tényleg? Aha. Hát nem is csodálom egyébként, nagyon jó Kurva, az árérték arány. árértékarány. Hát az ára az jó, a Kinézetben. többihez képest, vagy kinézetre is, majd mindjárt kiderül, hogy ízbe hozza azt a ízt. Szóval azért, hogyha valakitől kapok egy ilyet ajándékba, akkor azért nézem, hogy wow, milyen jó italt vettek nekem. Ja, Ki tudja ja. mennyibe kerül, A mert design az tényleg tök jó. bőrcucban van, jól néz ki minden, parafadugós, úgyhogy Igen. abszolút rendben van, tök jó. Nekem egy pici félelmem van, hogy nehogy véletlen azt, amit Most mondtál, hoz- ez a commerce-rumot Most kapja. hozza nem is a bumbus, hanem a dompapás jegyeket, ez a kis Vajasság. vaníliásság, Igen. vajasság, vaníliásságot. Igen, bajosan, ahogy kicsit Most egy kis gyümölcsösséget is Kibontakozott. köszönget. Igen, egy kicsit úgy megszellőzgetett. hát gyümölcsöt. Nekem köszönget, Igen. a sav nélküli gyümölcs. Nekem megpont, hogy a sav egy kicsit, de Tényleg? nem a gyümölcs. Nekem olyan gyümölcs, ami banán, túlérett banán. Ananász, Ja, banán, ja. hölgyek. Aha. Most valamilyen savanyú. Tehát nem ilyen elég- citrom, narancs, igen, ilyesmi. igen. Túlérett banán. Az lehet, igen. Igen. Jó illata van. Egy kicsit tartok tőle. No, Mr. Nose? Hogy ilyen átlagos lesz, nem? Attól félsz. Igen, Kicsit hogy én is. egy ilyen kalózromot, egy ilyen hajós romot, egy ilyen Igen, Sailor Jerry. mocsadék Kraken, 1970-es évekbeli gólyavás üvegből kiöntött hulladékromot fogunk kapni. Nem biztos. Erre készülök. Na, hát akkor teszteljük. Összeljük. Nem azt kaptam. Te meg a számban voltam, mondom, nincs íze. Egyébként tényleg egy kicsit íztelen volt néha. Igen. Lenyeltem nekem egy kicsit az a enyhe kávésság.
kicsi égetett cukor, melaszosság, enyhén édes, de nem gej édes. Nem, És nem a kimondottan édes romok közé tartozik, nem. de ott van az édes. És jó, annyira nem édes. hozza nekem Igen. egyelőre legalábbis a gyümölcsös jegyeket, amiről beszélhetünk, hogy illatbot volt. Ha hozza, akkor is nem a friss gyümölcsöt, hanem amit beszéltünk, ez egy kicsit plötty. Kicsit meg túlérett. van, igen, kicsit meg van már barnulva. Igen. Kicsit olyan. Nekem nem azt hozta, amire számítottam, tehát én féltem attól, hogy hozza ezt a kommerszumos dolgot, szó nincs róla. Nem. Nem a kommerszumos. Inkább ez egy ilyen letisztult arab alaprumnak gondolnám ezt, amiben semmi nagyon kirívóan kiugró dolog lenne. Az édesség is pont kellemes szinten volt benne. Tehát olyan, ez az a rumot szerintem, amiből kegyetlenül be lehet baszni egy buli alatt. Egy jó belépő rumnak mondanám. Egy jó belépő rum, meg egy olyan rum, amit egész este tudsz inni, mert nem fogsz belőle becsörölni. Igen. Mert nincs benne semmi rossz, de semmi túlzós nincs Igen. benne. Mégis édeskés, de nem lepnek el azért úgy az ízek, meg nem dög lesz bele abba, hogy úristen, milyen ízeket érzek, hogy hú, eláraszt az ötféle ízkavalkát, hanem Ami az első pohárnál még lehet, hogy jó tud lenni, vagy az Igen. első kortnál lehet, hogy jó tud lenni, de a másodiknál már azt mondod, hogy lehet, hogy lehet, hogy ez már sok, a harmadiknál meg azt mondod, hogy Igen. nem kérek ebből többet. igen. Most csak... Hogyha túlságos, túl Igen, van tolva, igen, igen. most fel- De ennél pont olyan, igen. Igen. Ebben igazad lehet, hogy tényleg, hogy megiszol egyet, és akkor így keresgeted az ízeket, itt találsz egy-két dolgot, de nem kiemelkedő, viszont hogyha tovább iszod, akkor nagyon kellemes élményt tudna adni, úgy abból, hogy nincs benne túlzó dolog. Ez berúgós rum. Berugós rum. rum. Hát akkor csöppents meg. Csöppentsük meg egy kicsit. Egyébként Még mindig, rosszabbra számítottam, hogy őszinte legyek. még mindig vízzel csöppentünk. Mindig vízzel. Most jönnek illatba a kis édes Új, kis. Ez most édes. Megnyílt! A mindenit Megnyílt. édes lett. Lehet, hogy pihent is egy kicsit, és még csöppentettünk is bele. Megnyílt. A molekulák felszabadultak. Most azért megvert a atomvanília, hogy így mondja. Azért most ez elég Neked erős. vaníliás? Nekem vaníliás. A sütiség. Nekem süt is, de nekem a vanília erős. Vaníliás sütinek mondanám. Lehet. Nekem úgy van benne vanília, de inkább ez a grillás illat is ott van. Nekem például az émeítő, rumos ijeszgetés, ami cseppentés előtt ott volt, az például teljesen eltűnt. Nincs. Eltűnt. Így van, ugyanezt akartam én is. Az teljesen eltűnt. Tehát egy komoly ital lett belőle most így. Nekem benne van a vaníliásság, a sütíség, de mondom a kis melaszosság, a füstöt én nem érzek rajta. Találkénység. Meg a kis, Nincs. ebbe is érzem a kis fásságot, a kis hordós illatot egyébként. Tudjátok, mit érzek? A zöld cukornád. Tehát megint a fölvágott zöld cukornád, aminek a belseje olyan fehér, az a legcukrosabb De láttál része. már ilyet? Találkoztál már belőle? Nem. Csak kérdezem. Ja, jó, csak kérdeztem, mert De- annyi videóban feljött már, Igen, hogy cukornál, igen, és igen. felvágod, és az, de akkor nem tudod milyen amúgy ennek az illata, de mégis ez. de jó. Gomi a diktátoros videóban rákérdez, hogy de pont olyan illata van, ugye? Igen. Mint amit elképzelek, inkább pont Igen. olyan illata van, Igen. mint amit elképzelek. Na most ennél is ott van ez a cukrosság. Most jön mellé egy kis melaszosság. Cukros. Csak azt akarom mondani, hogy olyan fölvágott cukornádat érzek ebbe, ezt a zöldet, ami nincs még teljesen megérve, ami még teljesen nem cukrosodott be. Nekem egy kicsit hasonlít az illat vagy a bumbura, vagy mondom a dombapára, az illat. Egyébként a kettőnek Lágyabb. Ha Van, igen, ha igen. igen, viszont ízbe nem az hoz. Nem van, azt nem. Meg Azt nem. ilyen is, hogy A bumbu az nagyon édes volt. Szóval nem tudjuk, vagy nem emlékszünk most így rá, de ez nagyon édes volt a videóban, el is mondjuk, és úgy emlékszek rá, hogy ez tényleg, az gej volt azért. 3 korty után már nem kívánt. Az csajos rum. Az csajos Az rum, csajos. igen. Azt szevasztom. Szevasztok. Most én gyengültem el, vagy amikor lenyelem, akkor tényleg megcsíp. Hirtelen. Ennyi. Igen, megcsíp és el is tűnik. Csak egy másodperc, vagy egy 2 másodperc van nekem, hogy így azért úgy A hogy nyelv megcsíp. végét csípünk. De az előzőben is megcsípett, amikor lenyeltem, csak akkor így nem mondtam, mert az előzőek jobban megcsíptek, az előző haviak. Fú, hány fokos ez, bazd? Egyébként nem néztük meg. 40-es?
Mit látsz? 40-es, igen, látom. Érdekes, hogy nekem még benn van a szájba, addig ez a gumis, műanyagos... Ez érdekes. És mert igen, afelé. A gumis műanyagosság van ott. De azért még nem kellemetlenül, csak nem. tudsz arra asszociálni. Igen. Igen. Én nem biztos, hogy ez a gumisság, ez a műanyagosság, nem biztos, most hogyha ez- ez intenzívebb lenne, akkor nekem ez tetszene. De figyelj már. Hát Most ez nagyon enyhén van ott az a gumisság. Igen, azért mondom, hogy ha ez intenzívebb lenne, nem biztos, hogy tetszene. Igen. Nekem ez a gumiság nincs meg, inkább ilyen enyhe kesernyés, de ez nem is kesernyés, hanem mondom, az a melaszos, hogy égetett cukor feeling. Nekem kesernyés nem volt egyáltalán. És annyira a gyümölcs nem jön nekem meg annyira az édesség, amit illatból úgy elváltam volna tőle, vagy amit illatban gondoltam Igen, illata volna édesebb róla. volt. Igen. És illatban sokkal gazdagabb nekem, mint ízben egyébként. Lágy, édeskés, túlérett banán, megint csak ez jut eszembe, de ez lehet akár egy túlérett őszi barack, ami annyira túlérett már, hogy igazándiból csak az édeset érzed rajta, már az őszi barazamatokat annyira nem. Egy nice. túlérett mangó is lehet. Itt szebb Na, lesz. halljuk! Na, majd nézem a... Í- Hát ez még rövidebb, mint az eddigiek. Igen, Ez sokat kell vágni, ezt órákig fogod olvasni. Íz! Na, milyen az illata? Nincs. Hát Nincs, ez nincs. nincs illat. Se színe, se illata, se lecsengés, csak íz íze van. van. Csak íze De van. az két sor. Igen. Gazdag, tehát kiegyensúlyozott, na? Vanília, Nem. mazsola, sherry, fahé, több rétegű gyümölcsösség, csoki, dohány, bőr, melasz, krémpuding, barna cukor. És visszajött. És visszajött! Ez az a bumeráng. És ugyanúgy Hogy ez kezelőre. Na pont! Ennyi. Pontot adunk, nem ennyi. Ja, tényleg. mindig elfelejtitek. Nem. Semmi gond, itt vagyok. Most hegyeket hozza, nem annyira ízgazdag, de nincs is rossz íze. Megmondom őszintén, a 4-es, 5-öset gondolkoztam. De ez egy kettes! De nem kaphat többet, mint a mérkőzpárt. Ez kap egy 4-est. Nekem az íze az nem nyűgözött le. Az íze volt az, ami nem nyűgözött le, az nem volt semmi olyan extra, de lehet, hogy ez azért is van, hogy tudjuk egész este inni mondjuk, hogy meg tudjuk inni az egészet. Az illata az rendben volt. Bumbu és dompapa keveréke volt nekem az illata. Úgyhogy én a pontomat úgy határoznám meg, hogy nekem íz lett egyébként, szerintem rendben volt azért, de nem volt azért olyan kiemelkedő, én 6-os adok rá. Jó. Én sem bonyolítom túl. Ez jobb attól, amit egész este innék. Én nekem is 6-os. Jó, Én nekem is 6-os. megszülettek a pontok. Szakvéleményt felolvastam már. Úgyhogy zárjuk is Minden- sorainkat. Nekünk kell egy Úgyhogy- szakvéleményt mondani a kedves nézőknek. Elköszönhetünk. Merjük ajánlani, aki be akar rúgni ebből a rumból, az Abba be lehet. nyugodtan, Én mert nem egy fog kicsit becsömörleni. kezdőről mosoknak. Igen, ajánlom. nem fog becsömörleni belőle, aki ebből baszik be. Tehát nem fog másnap... Az illatát azért lehet boncolgatni, hogy mi van sok benne. értelme nincs. Írjátok meg, hogyha... Igen, írjátok meg, Valakinek ha más a valami újat, véleménye. igen, valami újat éreztek benne. Igen. Ennyi volt. Addig a legjobbak. Viszontlátásra és sziasztok! Ciao. Kérem, kapcsolja ki. Ezért értsd meg, szeretem őt, a Kocsordi Árpit, az építőt. Nagyon kérlek, becsüld meg őt, az Objektum hősét.